Sziasztok! Máma Kukarin G2 Pro-t fogom letesztelni. Ez az első videóm vele. Elég régi is amúgy, mert már van benne több mint 3000 kilométer is. És le fogom tesztelni. Egyébként 980 valahány wattos. Az amperját nem tudom. Kulccsal indítható. Van hozzá ülési, csak most elég homokos, mert itt jöttem fel, mindjárt megmutatom. Itt jöttem fel ezen a szartalajon. Ezt a homokos szar. Bocsánat, hogyha rossz a videó minősége, mert telefonnal vagyok. Ez az első videóm is amúgy meg. Vagy így lesz a kamera majd, vagy így, de szerintem inkább így lesz még jobb minőség. És akkor majd valahogy leteszteljük a végsebességet, csak hogy a telefonon vagyok, azt egy kézzel kell menjek. Nem tudom, hogy ennyire látszik. Majdnem, hogy csak maxon vagyok. A voltot tudom nézni, mert elbasztam a kilométermutatót, vagy a izéját. A akkumulátor mutatóját. Szóval most ki fogom ebbe a videóba próbálni. Ó, geci. Csak nagyon rossz talajon vagyok, nem tudom, hogy a hangminőség milyen lesz. De remélem jó. Most a réten fogom kipróbálni, mert mentem mindenhova. Mentem le a focipályára. Ott is sokan voltak. Itt voltak, itt vannak csak kevés. Itt nincsenek csak. Azt ja. Le fogom tesztelni. Amúgy már a végsebességet leteszteltem, mert már ugye már régóta megvan nekem, már vagy több mint 4 hónapja. Azt a végsebessége az 53 volt alattam, 60 kiló vagyok. És akkor most már csak ebben a videóban meg fogok tesztelni, hogy amúgy nagyon jó húz, meg minden. Most lassan fogok menni, mert rossz talajon vagyok. Rázkódik az egész minden. Kezembe fogom a telefont, egy kézzel megyek. De eddig nem tudom, hogy milyen a minőség. De remélem jó lesz. Most megyek egy kicsit tovább. Ezt valahogy megpróbálom majd kivágni a videóból, hogyha engem sikerül, akkor meg bocs. De szerintem... Ne, geci! A videóból, hogyha engem sikerül, akkor meg bocs. De szerintem jó videó lesz. Na. Hogy találkozunk egy másik terepen. Na, megjöttem a másik talajra. Olyan helyet kerestem, ahol nincsenek sokan, lássátok. Amúgy egy temető mellett vagyok, itt van fenn ebbe az erdőbe a temető. Most megnézzük, hogy mennyit bírok menni egy kézzel. Csak félek egy kézzel menni. Ó. Itt nagyon jó rugózik. Nézzétek. A rugózás kurva jó, minden jó rajta amúgy. Nagyon tetszik, csak még mindig homokos ez a baj. De amúgy nagyon jó fajta roller. Nagyon tetszik, rugózása, minden jó, nézzétek. Nem tudom, hogy mennyire adja át a videó, de nagyon komoly. El fogok menni egy ilyen ugratós helyre. Itt videóba. Azt is meg fogom mutatni. Most ebben a videóban nem fogunk olyan gyorsan menni, mert egy kézzel nem merek. De az itt is szar a talaj. Meg minden. Bocsánat a nagy szélért.
meg szinte már számba van a telefon, olyan közelre kell tenni, hogy hallatszódjon szinte valami. Ez az első videóm. A Kukirénnek csinálom ezt a videót, hogy hát aki küldenek egy másik Kukirint is tesztelni. Ha kiküldenek, akkor abból is lesz egy videó. Most épp 30 valányivel mentem, egy kézzel csak féltem. Majd itt jelentkezek mindjárt. Itt vagyok a másik helyen. Itt vagyok innen a réten egyébként. Hát nem rét, tehát kanális part. Csak nem leszek sokat, mert itt vannak ezek a kecskék, az tiszta bűtösek. Eddig ott nyúlik ki a feje is minden. Na most. Ez a videó a Kukirinről fog szólni. Ez mi? Várjátok egy perc, ne bőgétek. Hogyha itt is szar lesz a hang, talajon megyek, azt nagyon szarítem. Ez meg szembe jön egy fekete kocsi, szóval most lehet leteszem kicsit. Lehet, hogy gyerekrablok, szóval most megfordulok. Itt vagyok. Bejöttem a kanálisba, mert kiszáradt, azt bele tudtam jönni rollerra. Tehát tegnap is voltam bent, azt így mentem fel. Mindegy. Itt vagyok, amúgy mentem 40-nel ott a izénál, a réten, de amúgy kurva jó volt. Nem is érződött semmi. Meg jó, kurva jó volt. Kurva jó volt amúgy. Ez a videó nem tudom, hogy milyen hosszú lesz. Lehet, hogy csak egy 10-15 perces lesz, mert még otthon össze kell vágnom egy pár videót, mert egy csomó videóból szerkeztem ezt össze. Meg minden. Azt jó, csomiztok, megyek a kövi helyre. Csomiztok, itt vagyok a kövi helyen. Most is a kanálisparton vagyok, csak messzebb. Mondj, ez a videó alatt, már nem tudom hány kilométert mentem. Megnézem. 4 kilométert mentem. Ez a kilométer óra, és 4 kilométert, lássátok, ott van. 4 kilométert mentem ez a videó alatt eddig, és még lesz ez a videó sokat. Úgy, most, hogy jöttem, itt ezen a szarúton, jöttem 40-nel, olyan jól kirugózott, meg minden, nagyon kurva jó. Megyek a kövi helyre, csomiztok. Itt vagyok a kövi helyen. Hát most itt átjöttem, ezen olyan jól rugózott, és közben lássátok, ez ilyen talaj, hogy így ízés, ilyen geci, ilyen buckás talaj, nagyon jó kirugózott minden. Hát jó, hogy ilyen bazinai rugókkal könnyű kirugózni. Amúgy okok, hogy miért G2 Pro-t vegyél. Állítható kormány. Simán kulccsal indíthatós. Ülés jár hozzá. Kapsz hozzá, nyilván kapsz hozzá egy izét. Egy kulcsizét. Genyót, amivel tudod húzni a fékeket, mindent. Hát ez nekem, már van több mint 3000 kilométer. És mindig kurva jó állapotban van meg minden. Csak a gumit haroltam el egy kicsit. Télen ezért nyomtam neki a hóba. Ezt a videót amúgy azért csinálom, hogy a Kukirin hát ha lássa, és hát aki küld nekem egy G3 Pro tesztelésre. Vannak nagyon örülnék, letesztelnénk, kurva jó lenne. Na, szerintem egy van a videó vége. Még haza kell menjek megvágni, meg minden. Na, és akkor majd jövök a következő videóban. Ha tetszett ez a videó, iratkozzatok fel a csatornámra, és jelöljétek meg a Kukirin oldalát. A leírásban majd még lesznek az ilyen hozzáfűzni valóim. Jelöljétek meg a Kukirin oldalát ez a videó alatt. Hogyha szeretnétek még G3 Pro-val majd tesztelős videót, de még nyilván jövök még pár rollerre, mert van VTEC rollerem, van chopperem, ilyen elektromos chopperem,
majd azokat is leteszteljük. Na, csumisztok!